Sziasztok! Köszöntök mindenkit egy teljesen új Five Nights at Freddy's nyomozások epizódban, amiben nem másról lenne szó, mint amit a Sister Location nevezetű Five Nights at Freddy's játékban Baby mond nekünk az 5. éjszakán. Ezt fogjuk egy kicsit kivesézgetni ezt a dolgot, úgyhogy akkor vágjunk is bele. Lehet, hogy 2 része lesz ennek a dolognak, nem tudom, de akkor nézzük csak. Ugyebár Circus Baby... Jaj, bocsánat. Circus Baby azt mondja nekünk az 5. éjszakán a Sister Locationben, hogy valami nincs rendben benne ott belül. És 2 dologra gondolhat. Az első az, hogy ugye ki van scoopolva és hiányzik belőle az endoskeleton, és az, de ami még valószínűbb, hogy a kislányra gondol, akit berántott az egyik minijátékban a fagylalt adagoló tartályába. És ugye ez a kislány az ott rohadásnak indult, és ott rohad benne, és az is valószínű lehet, hogy annak a kislánynak a szelleme szállta meg Circus Babyt. De persze ez csak egy teória. Na most nézzük azt, hogy vadászhatta le egyáltalán azt a kislányt. Mert ez is egy érdekes dolog. Szerintem a teória az lenne, az én teóriám, hogy ugyebár Circus Babynek volt egy fagylalt adagolója, amiből kinyúlt egy kar, amiben volt egy töltsérfagyi, ezt a gyerek elvette, a kar visszahúzódott, tehát a kar az ilyen fagylaltokat adagolt. És viszont amikor Baby kifogyott a fagylaltból, meg a töltsérből, akkor találkozott egy kislánnyal, aki egyedül volt az épületben, és fagyit akart neki adni, csak ugye az a fagylalt adagoló kar, az ugye nem fogott semmit, nem fogott egy töltsérfagyit, tehát üres volt, mert kifogyott a fagy, és azért a kislány megragadta és berántotta. És ugye Baby mondta is, hogy nem tudta, hogy ezt miért tette, meg ilyenek, és szerintem erre utalt, hogy valami nem oké benne, hogy ott rohad a kislány. Tudom, ez gyomorforgató, de hát a FNAF eleve vannak benne gyomorforgató részek a FNAF-ba, szóval, ja. És, ha szeretnétek, akkor lesz majd a Five Nights at Freddy's The Twist Advance-ról is videó, az új könyvről Five Nights at Freddy's-ben. Ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok föl a csatornára. Köszönöm, sziasztok!